Tisztelettel köszöntöm a nézőket a Kúriai Esetek című kerekasztal beszélgetés első alkalmán. Solt Pál vagyok, a Legfelsőbb Bíróság volt elnöke, én fogom a beszélgetést moderálni. Néhány szót arról, hogy miért indul ez a sorozat. A Kúria évente több ezer ügyben, több ezer felülvizsgálati ügyben hoz végső határozatot. Ebben a felek számára véget ér az ügy, azonban a nagyközönség számára és a más bíróságok számára értékes mondanivalót tartalmaznak ezek az ítéletek, és annak érdekében, hogy a kúria munkáját jobban megismerjék szélesebb körben, Darák Péter úr, a kúria elnöke kezdeményezte ezt a beszélgetés sorozatot, amelyben alkalmanként 2 határozatot választunk ki, és amelyek közérthetőek, vagy közérdeklődésre igényt tartanak, vagy már közismertek esetleg, és azokról beszélünk egy-egy ügyben 3 meghívott résztvevővel. A résztvevők nem csak jogászok, hanem más szakmabeliek is. A sorozat első adásakban 2 ügyet választottunk ki. Az első ügy a magánélettel, a családi kapcsolatokkal foglalkozó ügy, az öröklésről szól, pontosabban az öröklésből való kitagadásról. A másik ügy széles körben ismert, a 2010-es vörös iszap üggyel foglalkozik, annak persze egyetlen perbe összejött ágával. Első ügyünk a kitagadásról szól. Tisztelettel köszöntöm meghívott szakértőinket, dr. Csűri Éva nyugalmazott kúriai bírót, dr. Seibert Orsolya habilitált egyetemi docenst az ELTE állami jogtudományi karáról, és dr. Zaher Gábor toxikológust. Az ügy lényegét csak 2 mondatban szeretném összefoglalni. Jelentős vagyonnal rendelkező szülők örökbe fogadtak egy akkor 1,5 éves fiúgyermeket, aki hát különböző nehézségekkel folytatta az életét, mindenféle bajjal, alkohol, drog. Az apa végrendeletet írt, és ebben minden vagyonát a feleségére, az örökbefogadó anyára hagyta, és a nevelt fiát pedig arra hivatkozva, hogy erkölcstelen életmódot folytat, kitagadta minden örökségből. Szeretném elsőként Seibert Orsolyát megkérdezni arról, hogy tulajdonképpen mi az a kitagadás? Kit lehet kitagadni az örökségből? Most a kitagadásnál arról van szó, hogy az örökhagyó azt szeretné, hogy utána bizonyos személy vagy személyek egyáltalán ne részesüljenek a hagyatékból, a legminimálisabb összeg erejéig sem. Ehhez még meg kell említeni az úgynevezett köteles résznek az intézményét. A köteles rész tulajdonképpen egy úgynevezett minimum részesedés, amelyet a magyar jog is számos más európai jogrendszerhez hasonlóan biztosít a legszűkebb hozzátartozói körnek, többek között a gyermeknek. Na most abban az esetben, hogyha ettől a köteles résztől is szeretné megfosztani az örökhagyó adott esetben a gyermeket, akkor ezt úgy teheti meg, hogy a gyermeket kitagadja az örökségből. Ehhez azért hozzá kell tenni, hogy ehhez meglehetősen sok feltételnek meg kell felelni, még a végintézkedés tekintetében, mint pedig magának a kitagadásnak a tekintetében. Több kitagadási ok is létezik, néhányat felsorolna, mert itt az ügyben az erkölcstelen életmód az egyik lehetséges ok. Így van. A kitagadási okok száma jelenleg a 2013-ban elfogadott és 2014-ben hatályba lépett új polgári törvénykönyvben megszaporodott, jelenleg 10 ilyen kitagadási okot ismerünk, ilyen az érdemtelenség adott esetben, ilyen a bűncselekmény elkövetése, ilyen az erkölcstelen életmód, szülő és gyermek tekintetében egyaránt
a durva hálátlanság, illetőleg az, hogyha a gyermek vagy a szülő adott esetben nem tett eleget megfelelően szülői kötelezettségeinek. Itt többé-kevésbé azért összemosódó és egybe csúszó kategóriákról van valójában szó. A konkrét ügyben ugye az erkölcstelen életmód folytatása volt az kizárólag, amelyre az örökhagyó hivatkozott. Hát azt hiszem, az erkölcstelen életmód fogalmára még vissza fogunk térni. Most azt kérném Csűri Évától, hogy magáról a perről, az ügyről vagy a határozatról beszéljen röviden. A kúria által hozott jogerős ítélet alapjául szolgáló tényállás szerint a 83-ban született felperest az örökhagyó és a túlélő házastársa, jelen per alperese fogadta örökbe 1,5 éves korában. A szülők és a gyermek között kifejezetten jó érzelmi kapcsolat alakult ki. Ebben a kapcsolatban akkor jelentkeztek problémák, amikor a gyermek megkezdte az iskolai tanulmányait, ahol különböző beilleszkedési zavarai támadtak. Ennek megszüntetése érdekében a szülők számtalan külön órát, külön tanárt alkalmaztak a részére, pszichológushoz vitték. Ennek ellenére folytatódtak a magatartási zavarai. A későbbiekben a tanárokkal való megbeszélés alapján iskolaváltásra is sor került annak érdekében, hogy a megváltozott környezetbe esetleg jobban beilleszkedik, erre nem került sor. Az újabb iskolában 14 éves kora körül rendszeres problémává vált az, hogy több esetben fogyasztott szeszes italt, a későbbiekben az italozás rendszeressé vált. Ennek ellenére a szülők annyit el tudtak érni, hogy szakmunkás képző intézetben szakmunkás bizonyítványt szerzett. Annak befejezése után azonban tovább tanulni nem akart, de ugyanakkor viszont munkát vállalni sem. A szülők egy ideig foglalkoztatták papírforma szerint lényegében a saját KFT-jükben, tehát alkalmazottként bejelentették, tényleges munkát azonban náluk nem végzett. A későbbiekben a szülők lakásáról eltávozott, élettársi kapcsolatot létesített, albérletbe költözött, később a szüleivel felvette a kapcsolatot, visszaköltözött hozzájuk, akik vásároltak az önálló életkezdésének megkönnyítése érdekében egy lakást. Ezt a lakást az ő kizárólagos birtokába bocsátották, viselték a szülők annak teljes rezsiköltségét, ezen felül el is tartották. Egyéb iránt a korábbiakban is az átlagot meghaladó életszínvonalat biztosítottak a részükre, nyilván a sajátjukéval azonosat, a hagyaték az viszonylag egy jelentős értékű vagyon volt. Előbb 19 éves korában 2002-ben, majd később 2007-ben ittasvezetés gyanúja miatt büntetőeljárás indult ellene. Az első esetben pszichiátriai kezelés alkalmával már megállapítást nyert az, hogy egyrészt alkohol, másrészt drogfüggő, szenvedélybetegségben szenved, ezen felül pedig játékgép szenvedélye is volt. A pszichiátriai osztályról azért került elbocsátásra, mert vállalta azt, hogy egy rehabilitációs kezelés alatt vesz részt 1 éven át. Itt néhány hónap után a kezelést abba hagyta, onnan önkényesen eltávozott. Körülbelül ebben az időszakban kelt végrendeletében 2003-ban az apa erkölcstelen életmódjára hivatkozással kitagadta őt a vagyonából való öröklésből, köteles részből is lényegében. Mindezt azzal indokolta, hogy egyrészt alkohol, másrészt drogfüggő, játékgép függő is, abba is gyakorlatilag szenvedélybetegnek volt minősíthető. Ezen felül munkakerülő életmódot folytat, nem hajlandó a tanulmányait folytatni, a szükséges szülői segítséget nem hajlandó elfogadni, és nem hajlandó a szülőkkel együttműködni abban, hogy segítsenek a talpra állásában, vagy a jó irányba terelésében. Ezt követően 2007-ben, amikor az újabb büntetőeljárás indult ellene, ismét pszichiátriai kezelés alatt állt hasonló orvosi véleményekkel, de akkor ugyancsak 1 éves rehabilitációs kezelést vállalt, de az eltávozását követően csak nagyon rövid ideig maradt abstinens, újból kezdte az életmódját. Gyakorlatilag
nem változtatott ezen az életvitelen 2010. februárjáig, amikor is az apa meghalt. A hagyatékot előbb a közjegyző törvényes öröklés, pontosabban osztályos egyesség címén nekiadta, ugyanát röviddel az átadást követően néhány hónappal megtalálta az anya az örökhagyó végrendeletét, és újabb eljárás során az anya részére került átadásra a hagyaték végrendeleti öröklés jogcímén. Az ügyben az első másodfokú bíróság és a kúria is azt az egyező határozatot hozta, hogy elutasították a felperes keresetét. Azzal indokolták, hogy a perbeli esetben a felperes erkölcstelen életmódja peradatai alapján megállapítható. Az ítélet indokolásából kitűnik az, hogy önmagában sem az italozó életvitel, sem a rendszeres italfogyasztás, pláne nem a szenvedélybetegség nem adhat alapot az erkölcstelen életmód megállapítására, hiszen egy beteg ember nyilván másként viselkedik, mint az egészséges. Ennek ellenére a perbeli esetben ez a háromféle függőség, szenvedélybetegség olyan egyéb körülményekkel párosult, mint a tanulmányok nem folytatása, a munkakerülő életmód folytatása, ezen túlmenően pedig az is, hogy a szülőkkel nem volt hajlandó együttműködni abban, hogy változtasson ezen az életvitelen, az általuk felajánlott segítséget nem fogadta el, tette ezt annak ellenére, hogy érzelmileg és anyagilag is folyamatosan mellette álltak. Tehát lett volna fogódzója ahhoz, hogy jó irányba indulhasson el. Most meg kell kérdeznem a toxikológust, hogy viszonylik ehhez az erkölcstelen életmód kifejezéshez? Egyáltalán érte valamit ezen, vagy ez összefüggésbe hozható-e az ő szemében ezzel az életmóddal? Ez nagyon érdekes ez a történet, és azt gondolom, ez nem egy ritka eset az országban, és sok-sok ilyet tudnánk felsorolni. És ugye, amit Orsolya is itt mondott, ugye a felsorolásba itt sok minden belefér, és ugye ebben az ügyben valószínűleg közreműködött igazságügyi szakértő is, mondjuk elma szakértő, esetenként olyan, aki az ő állapotát vizsgálta, és ott egyértelműen kimondja, hogy ez az ember egy függő. Egy patológiás személyiségszerkezetű valaki, aki alkoholfüggő, kábítószerfüggő, játékszenvedély, és ennyi. A szakértő ebben tudja valójában segíteni a bíróság munkáját. Ő nem tudja megmondani, és így rámutatni, hogy te erkölcstelen vagy, és akkor ettől a pillanattól kezdve a bírónak sokkal egyszerűbb a döntése. És az erkölcstelenség fogalma az orvosszakmailag nem rántható egy kockába, hogy akkor azt mondjuk, hogy ebből 3 egység, ebből 2 egység, ebből 8 egység, jó, hát ez még kimeríti az erkölcstelenség fogalmát, de ha a másikból 2-vel kevesebb van, akkor már nem. És ez nagyon-nagyon sokban függ, szerintem attól, a szubjektív elemtől, hogy ki ül fönt a pulpituson. Mert én szakértőként azt tudom elmondani, igen, ez egy függő, ez egy személyiség zavarral küzdő ember, aki nem tudja a saját helyzetét megfelelőképpen értékelni, hiszen ő benne áll egy körbe, a saját függőségi körébe, amiből mindig lát egy szeletet. Attól függ, hogy merre fordul, sose tud gyakorlatilag rálátni a saját maga problémájára, de aki kívülről szülő, azt mondja, hogy kisfiam, hát nem jó ez így, amit csinálsz, de mi azért emberek nagyon furcsa fából vagyunk faragva, mert egy ilyen történet kapcsán nem azt szoktuk csinálni, hogy akkor elgondolkodunk, lehet, hogy anyámnak tényleg igaza van? Amikor mit csinálunk? Veszünk egy mély levegőt, és visszamutatunk. Pont te mondod, anyám, aki, és akkor rádobáljuk, ha 45 éve dohányzol, mit tudom én, és így tovább, és így tovább. Szóval nem nagyon szoktunk ezekről a külső dolgok, de ez a függőnek pontosan a jellemzője, aki egy belső értékrend torzulásban szenved, hiszen számára a saját életvitelében szerepet játszó kábítószer, alkohol, szerencsejáték, nem foglalkozom a többiekkel, az nagyon a toppon van, és világosan még itt anyagilag, itt, ahogy olvastam én is az anyagot, hát itt nem kevés pénz húzódott meg a háttérbe, de gyakorlatilag meg volt rá a lehetősége is. Szóval nem arról volt szó, hogy mondjuk megélhetési bűnözőként lopni, stb., hanem volt sok pénze, amivel ő ezt ki tudta élni. A szülők ezt mindent megtettek annak, hogy az életmódját megfelelően biztosítják. Még egy kiegészítést kérdezek, hogy vajon ennek a személyiség szerkezetében, hát beteg és függő embernek a függése összefüggésbe hozható-e, vagy milyen összefüggésbe a munkavállalással? Ezek rendszerint nem akarnak dolgozni? Vagy? Szó nincs róla, hát azért megnézzük igazándiból akár csak a kábítószer játékszenvedély, még ha dolgozik is, akkor is ugye ez a klasszikus Éj a mának című történet, alkalmi munkákat vállal, a bejövő pénzt általában mondjuk egy szerencsejáték függő típusosan arra fogja költeni, hogy na majd ma bejön.
És akkor várja, hogy kijön a 3 szilva, meg a bónusz, meg a bat, és akkor megváltozik az élete. És az abban, hogy ez nagyon keveseknek szokott így sikeredni ez a történet, és egyre mélyebben megy abba a spirálba, amiből gyakorlatilag belekerül egy olyan jellemzően pszichoszociális gettóba, amiből nem nagyon fog tudni kitörni, még akkor sem, hogyha föntről valaki nyújtaná le neki a kezét, hogy gyere, segítünk, mert nem érdekli igazándiból ez az egész dolog, pont a patológiás személyiségszerkezet miatt, de joggal motoszkál bennem a kérdés, hogy akkor ez most egy erkölcsen életmód-e, és mondjuk abban az országban, ahol van 800 000 alkoholista, 150 000 szerencsejátékfüggő, nem tudjuk mondjuk például az internetfüggőknek a számát. A gyógyszerfüggők kb. 70 000 vannak, 100 000 hashajtófüggő van, 25 000 orrcseppfüggő van, 20 000 kábítószerfüggő van, és akkor mi nem beszéltünk a vásárlás, az evésfüggőség, a szexfüggőség, a csokoládéfüggőség, az edzéfüggőség, millió, hogy akkor hol húzzuk meg ezeket a határokat. Egy baráti beszélgetés kapcsán lehet erről vélemény, csak ez nem egy baráti beszélgetés, itt egy döntést kellett hoznia a kúriának ez ügyben, amiért neki a felelősségét is kellett vállalnia. És hozzá kell tenni, hogy ez a döntés a szülőnek, az örökhagyó szülőnek, aki a vagyont létrehozta, annak egy gazdasági típusú döntése is. Itt nem csak érzelmi döntés van, hogy kitagadlak, és már nem akarok veled szóba állni. Itt pont arról volt, hogy utána is szóba álltak vele, de várták, hogy hát ha valami változik, ahhoz, hogy ne herdálja el 5 perc alatt az egészet. Én most azt szeretném megkérdezni Szelbert Orsolyától, hogy mi a helyzet a megbocsátás és a kitagadás viszonyában a jogi szabályozásban? Még egy picit menjünk talán vissza oda, hogy valóban egy ilyen örökhagyói döntés az nem csak érzelmi döntés, hanem egy vagyonról, jelen esetben egy rendkívül nagy vagyonról való döntés, és ez visszavezet ahhoz a kérdéshez, akár, hogy tulajdonképpen az egész öröklés miről szól, ez a vagyonháramlás miről szól, arról szól-e, hogy támogatni szeretném azt, akinek juttatok, vagy nem szeretném támogatni azt, akit adott esetben kizárok, ugye ez egy enyhébb lépés, vagy egyenesen kitagadok a vagyomból. Illetőleg arról van szó, hogy azt szeretném, ha jó gazdagondosságával kezelnék azt a vagyont, itt azt a meglehetősen komoly vagyont, amelyet az örökhagyó felhalmozott, tehát emögött valóban egy nagyon komoly gazdasági döntés van. És ehhez akkor azt kell hozzátenni, hogy a kitagadást azt borzasztóan szigorúan szabályozza a polgári törvénykönyv, ami ugye azt jelenti, hogy csak meghatározott és ténylegesen megvalósult okok alapján lehet valakit kitagadni. De hát nagyon sokszor előfordul, hogy az illető, mondjuk egy gyermek, házastárs, szülő olyan magatartást tanúsít, amelyről az örökhagyó úgy érzi, hogy ez tulajdonképpen nem érdemes arra, hogy utána ez az ember örököljön, ez a személy örököljön, de ha nem tudja valamelyik kitagadási okba bele sűríteni azt a magatartást, amelyet ő tapasztalt, és amely miatt a kitagadást megvalósítani szeretné, akkor nem tudja kitagadni. Pont arról van szó, hogy vannak olyan okok, amik viszonylag exaktak, tehát az, hogy valaki bűncselekményt követett el, vagy börtönben van, az pontosan meghatározható. Ez, mint a jog olyan sok fogalma, egy tág, és a bíró mérlegelésére, kifejezetten az adott ügyben való mérlegelésére van bízva, mert általánosságban természetesen nem lehet megmondani, hogy mit jelent az, hogy erkölcstelen életmód. Ennek definíciója nincsen, azt hiszem. Így van, ezt a bíróság alkalmazza, de mielőtt még a megbocsátásra egy gondolat erejéig kitérnénk, az erkölcstelen életmód itt ugye jogi kategóriaként működik. Egy picit más, mint a társadalom egyéb szegmensében, vagy egyéb tudomány területen, amit úgy értelmezünk, hogy erkölcstelen magatartás. A jog ezt megpróbálja valahogy meghatározni, nyilván garázda életmód, züllött életmód, ott ez talán tisztában működik, azért amennyire én látom, a bírósága a munka kerülő életmódot, vagy a munkavállalás mondjuk így megtagadását, vagy annak az el nem fogadását, az kétségkívül így értékeli. Na most, ami a megbocsátást illeti, ez tulajdonképpen hagyományosan a polgári jognak egy olyan szabálya, amely azt mondja, hogyha az örökhagyó megbocsátotta ezt a magatartást, tulajdonképpen akár a végintézkedés előtt, akár azt követően, akkor ez a kitagadás, ez vagy érvénytelen lesz, vagy hatálytalan, tehát mindenképpen legalább a köteles részre jogosult lehet, és arra igényt támaszthat
az örökös. Ez a megbocsátás egyébként oda vezethető vissza, hogy a kitagadás azért korábban, sokkal határozottabban egy kifejezetten az örökhagyó és az örökös közötti személyes kapcsolatra koncentrálódott, egy ilyen szeretettelenségre tulajdonképpen. Nem feltétlenül arra, hogy másokkal szemben milyen a magatartás, hanem hogy az örökhagyó felé milyen ez a magatartás. És ez a megbocsátás, ez jogilag azért egy borzasztóan nehéz kérdés, mert ennek nem kell abban az értelemben kifejezetnek lenni, hogy nem formához kötött, kifejezetnek lennie kell, de akár úgynevezett ráutaló magatartással is megvalósulhat, így ez rendkívül komoly bizonyítási kérdés lehet egy perben. Nagyon nehéz kérdés az, ami ebben az ügyben is fölmerült, hogy sokan úgy gondolnák, hogy a megbocsátás, vagy annak hiánya azt jelenti, hogy megszakítom a kapcsolatot. A fiú a perben azra hivatkozott, hogy a kitagadást követően a szülőkkel a kapcsolata fenn volt, közös programjaik voltak, közös fényképet készítettek, tehát nem bocsátott meg. Mi volt a bíróság álláspontja ebben, hogy mégis miért nem tekinthető megbocsátásnak, holott a kapcsolatuk fennmarad? Hát részint, amire Orsi is kitért, hogy a kitagadás az nem kétségkívül egy elsősorban alapvetően érzelmi alapú döntés, de ebben mindig közrejátszanak gazdasági megfontolások is. Tehát ha az örökhagyó rendelkezhet szabadon a vagyonáról halála esetére, akkor tőle sem várható el az, hogyha életében mindent megtett ennek a gyarapítása, felhalmozása érdekében, hogy törődjön bele feltétlenül abba, hogy egy ilyen életmód miatt pillanatok alatt feléli, amivel esetleg lehet, hogy még többet is fog ártani a gyermekének. Ha ehelyett a feleségére hagyta örökül, aki végül is nyilvánvaló, hogy a vagyon felhalmozásában is partnere volt, nem beszélve arról, hogy partnere volt egy közös gyermekük felnevelésében és támogatásában is, akkor még mindig esetleg meghosszabbíthatja azt az időszakot, amíg változtathat ezen a magatartáson, ha özvegy Tehát ha én jól kerül értettem a a bíróság álláspontját. Ez a bíróság ilyet nem mondott, nem, ezt én mondom, hogy ilyenfajta igen, megfontolások. Ezt teljesen értem, de ha én jól értem a bíróság álláspontját, ez az, hogy a szülőnek az a magatartása, hogy továbbra is foglalkozik, továbbra is reménykedik. Itt az apa egy alapítványt alapított a fia és a hasonló gyermekek javítására, hogy ez nem megbocsátást jelent, hanem ez tulajdonképpen olyan helyzet teremtését, amikor már világossá válik, hogy ez a magatartás már nem áll fenn. Egy kollégám fogalmazta ezt meg számomra legkézenfekvőbben, hogy a kitagadás az nem azonos a megtagadással. Tehát semmi köze nincs a kitagadásnak adott esetben ahhoz, hogy én változatlanul szeretlek, melletted állok, támogatlak, segítek abban, hogy próbálj lábra állni, valahogy jó irány. Tehát egy család az mindig adhat ahhoz fogódzót, hogy elinduljon. Tudtommal a függőséget azt nem lehet orvosilag gyógyítani. Most abban az esetben, hogyha valaki örökbefogadja egy gyermeket, ez nem úgy zajlik, hogy akkor na nézzünk humán géntérképet, hogy áll össze a történet, na ennek jogénye, ez azt gondolom, hogy erkölcsileg és etikailag sem férne bele a történetben is. Minden esetre azt azért feltétlenül hozzá kell tenni, hogy a jog az örökbefogadott és a vér szerinti gyerek között nem tesz különbséget. Én azt gondolom, hogy a bíróságnak a döntése eléggé erősen azon is alapult, ami a vagyonnal való rendelkezés gazdasági oldala. Hogy ez is közrejátszott abban, talán mondhatjuk ezt? Ebben biztos vagyok, mert végül is így az anya kapta meg, aki ugyanúgy szülője ennek a felperesnek, és akivel a viszonya nyilván ugyanúgy folytatódik az anya haláláig, aki még... Akkor legyünk optimisták, hogy még juthat hozzá. És mi lesz utána? Utána az lesz, sajnos utána a szülőnek kellene túlélni a gyereket ahhoz, hogy a halála után vár. Szerencsére ritkában szokott előfordulni. Tehát addig ez befolyásolhatja, igen, szerencsére utána igen. Már nem. Amit viszont érdekesnek tartok még ebből, hogy a bíróság azért nem igazán szubjektív tények alapján kell ezt megítélje, főleg nem az örökhagyó szubjektív megítélés, hanem relatíve objektív körülmények, tehát egy társadalmi közmegegyezés alapján alapuló értékítélet szerint
mielőtt az öröklést kitalálták volna, az volt a normális, hogy vele temették a meghaltal az összes vagyonát, amit csak lehetett. Amióta kitalálták, azóta az a normális, hogy arról lehessen rendelkezni. 2 vagy több gyerek esetén is az örökhagyó többnyire annak a gyereknek hagyta még a írott jog előtt és a szokásjogban gyakorlatilag a szülői házat, aki róla gondoskodott. A mezőgazdasági ingatlanokat arra, aki azt értette művelni. Még egy szerintem itt nagyon fontos, amit a bírónő is mondott, hogy ugye a társadalmi elvárások. Szóval ma egy alkoholfüggőnek, egy rendes A4-es magyar alkoholistának van belőle jócskán Magyarországon, könnyebben megbocsájtunk, mint amikor azt mondjuk, hogy kábítószerfüggő. Szóval nagyon érdekes, hogy a különböző függőségek értékelése, mármint az erkölcstelen életmódot illeti, az mennyire változik dinamikusan változik, az idővel. És mi bírók azt gondoljuk, hogy pont ebben áll a bíró felelőssége és szerepe, hogy benne él a saját kora társadalmában, és ma egy bíró nem egy 1980-as társadalmi megítélés alapján dönt, hanem a mai döntés alapján. Azt kell mondanom, hogy sajnos, meg még nagyon sokat tudnánk erről beszélgetni, lejárt a rendelkezésünkre álló idő. Köszönöm a megjelent szakértőknek a beszélgetést, és rá fogunk térni majd a második ügyünk tárgyalására.